Sziasztok! Ez a Pontyó.hu termék bemutatója. Most egy kék alapon színes formák cipő van itt. És ez egy olyan cipő, amin kívül is, meg belül is bőr, kivehető a talbetét, hajlékony, rezgéscsillapító talbetét van benne, és csúszásmentes a talpa. Amúgy így néz ki, a talpa az ilyen gyönyörű szép kék. Amúgy ez a része itt gumi. Amúgy nagyon szép a kinézete. Hát csak nézzetek rá! Így néz ki, nagyon szép. Szerintem amúgy ennyi lenne ez a videó. Ha tetszett, nyomjátok egy lájkot, és iratkozzatok fel. Sziasztok!